Nagysebességű repülés. Első rész. A hangsebesség megközelítése. A hangsebesség elérésére tervezett repülőgépek másképp néznek ki, mint a kissebességű repülőgépek. Hogy megértsük, miért van ez így, először nézzük meg, hogyan terjed maga a hang a levegőben. A lassított felvételen jól látható, hogyan keletkezik a hang. A rezgő villaágak egymás után nyomásimpulzusokat adnak a levegőnek. Ezek a lökések, hasonlóan a rugó mentén terjedő nyomáshullámokhoz, tovább haladnak a levegőben, és így jönnek létre a hanghullámok. A levegő felváltva sűrűsödik és ritkul, és minden hullám áthaladásakor egy rövid zavar keletkezik. A hanghullámok nyomáshullámok, akárcsak a hullámgyűrűk a víz felszínén. Minden irányban ugyanazzal a sebességgel terjednek tovább a forrásukból. Minden apró zavar a levegőben, akár hallható, akár nem, pontosan ugyanazzal a sebességgel terjed, vagyis a hang sebességével. Mekkora ez a sebesség? Mérjük meg, mennyi idő alatt teszi meg a robbanás hangja az 1 mérföldnyi távolságot e két pont között. Most jön a villanás. 1, 2, 3, 4. A hang éppen 5 másodpercen belül ért el ide az 1 mérföldnyi úton, vagyis tengerszinten a hangsebesség körülbelül 760 mérföld per óra. A hang pontos sebessége valójában csak egy tényezőtől függ igazán, a levegő hőmérsékletétől. Minél melegebb a levegő, annál gyorsabban terjed a hang. Egy igazán forró napon a hangsebesség tengerszinten elérheti a 800 mérföld per órát is. A hőmérséklet a magassággal csökken. Egészen addig, amíg a stratoszféra határát el nem érjük, körülbelül 36 000 láb magasan. E fölött, a magasság fölött a hőmérséklet állandó marad, körülbelül -60 Celsius fok körül. Így a hangsebesség alacsonyabb mindössze 660 mérföld per óra. Mi köze van a hangsebességnek a nagysebességű repüléshez? Hogy ezt megértsük, nézzünk meg először egyetlen pontot, amely folyamatosan kis nyomáshullámokat bocsát ki. Minden hullám a hangsebességével terjed kifelé. Most pedig tegyük fel, hogy maga a pont is mozog. Ha a sebessége kisebb a hangsebességnél, akkor a nyomáshullámok továbbra is előrefelé terjednek a pont előtt.
Ha a pont a hangsebességgel halad, a nyomáshullámok már nem tudnak elé kerülni, mert a pont épp olyan gyorsan mozog, mint amilyen gyorsan a hang terjed. Ha pedig a pont gyorsabban halad, mint a hang, vagyis szuperszonikus sebességgel, akkor ez történik. De ezzel az esettel most nem foglalkozunk. Ez az a jelenség, ahogyan a hangsebesség befolyásolja a nagysebességű repülőgépeket. Ezért nagy sebességnél különösen fontos az, hogy pontosan meghatározzuk, milyen összefüggés van a repülőgép sebessége és a hangsebesség között. Ne felejtsük el azonban, hogy a hangsebesség a hőmérséklettel változik, és így a repülési magassággal is. A stratoszférában a hangsebesség jóval alacsonyabb, mint tengerszinten. A repülőgép valóságos sebességének és a helyi hangsebességnek az arányát a repülőgép Mach-számának nevezzük, a fizikus Ernst Mach után. Rövidítve M-mel jelölik. Nagy sebességű repülésnél elengedhetetlen, hogy a pilóta ismerje a Mach-számot. Ezért minden nagysebességű repülőgépen van Mach-számmérő. Így számítják ki a repülőgép Mach-számát. A repülőgép 6 mérföldet tett meg ugyanannyi idő alatt, amíg a hanghullám 10 mérföldet. Vagyis a repülőgép a hangsebesség 6/10-ével halad, tehát a Mach-száma 6/10. Ez a repülőgép 9 Mach-kal repül. Azok a repülőgépek, amelyek azonos valóságos sebességgel repülnek, de különböző magasságokban, eltérő Mach-számokkal repülnek, mivel a hangsebesség a két esetben nem azonos. A Mach-számtartomány, amelyre egy repülőgépet terveznek, nagyban befolyásolja annak kialakítását. Egy repülőgép sokkal bonyolultabb, mint azok az egyszerű nyomáshullámforrások, amelyeket korábban láttunk. Ezért a levegő viselkedése is sokkal bonyolultabb. Hogy ezt megértsük, nézzük meg a szárny körüli áramlást. Ez a szárnyszelvény szimmetrikus, akár csak a legtöbb modern szárny, és tipikus repülési helyzetben van. A levegő a szárny orránál lelassul, és kialakul az úgynevezett torlópont. Ahogy a levegő végighalad a szárny ívelt felületén, felgyorsul, majd a kilépő él felé ismét lelassul. Ezek a sebességváltozások nyomásváltozásokat okoznak. A sárga területeken csökken, a zöldeken nő a nyomás. Ezek a nyomáskülönbségek felhajtóerőt és légellenállást hoznak létre. A szárny minden egyes pontja egy apró nyomáshullámforrásként működik. Itt csak néhányat mutatunk közülük. Mindegyik pont nyomáshullámokat bocsát ki, amelyek hangsebességgel terjednek, és elérik a szárny előtti levegőt. A füsttel láthatóvá tett áramvonalak megmutatják, hogyan áramlik a levegő. A nyomáshullámok előreható befolyása abból látszik, hogy az áramvonalak már jóval a szárny előtt eltérülnek. A féklap lehajtása megváltoztatja a szárny körüli teljes áramképet, és még a szárny előtti áramlást is befolyásolja. Ezt egyetlen áramvonallal szemléltethetjük a legjobban. Jelöljük ki a helyzetét jóval előrébb. Még távolról is látható, hogy az áramvonal irányt változtat. A nyomáshullámoknak a levegőre gyakorolt hatása az orr előtti térben rendkívül fontos. Ezek a hullámok kisimítják az áramlást a hangsebességnél jóval kisebb sebességgel repülő repülőgép körül. De mi történik, amikor megközelítjük a hangsebességet? Az áramlás a szárny fölött felgyorsul, és egy bizonyos ponton éri el a legnagyobb sebességét. Az itt mért Mach-szám mindig nagyobb lesz, mint a repülőgép egészére jellemző, úgynevezett repülési Mach-szám. Ahogy a repülési Mach-szám növekszik, úgy nő a helyi Mach-szám is a legnagyobb gyorsulás pontján.
Végül azonban, bár a repülőgép egészen míg a hangsebesség alatt repül, a szárny egy bizonyos pontján a levegő éppen eléri a hangsebességet. Azt a repülési maxszámot, amelynél ez bekövetkezik, a repülőgép kritikus maxszámának nevezik, és M-crit formában jelölik. Bármilyen szárnyprofilról legyen szó, a kritikus maxszám értéke mindig kisebb, mint 1. Aerodinamikai szempontból a kritikus maxszám rendkívül fontos, mert ekkor a repülőgép eléri azt a sebességet, ahol kevert áramlás lép fel. Részben szubszonikus, részben pedig szuperszonikus tartományok jelennek meg. Ez a transzszonikus sebességtartomány kezdete. A repülőgép viselkedéséből a pilóta nem tudja megállapítani, hogy elérte a kritikus maxszámot. De röviddel azután, hogy túllépte, már érezhető jelenségek lépnek fel. A baloldali maxszámmérőn módosított értéket látunk, mivel az adott típus tényleges kritikus maxszámát még nem hozták nyilvánosságra. Ezen a filmen az érték 9/10. Nem sokkal a kritikus maxszám túllépése után a repülőgép erőteljes rázkódásba kezd. A különböző típusok viselkedése nagy eltérést mutat a kritikus maxszám fölött. Egyes gépeknél heves instabilitás lép fel, míg mások, különösen a transzszonikus repülésre tervezett típusok alig éreznek zavart. Hogy megértsük, miért jelentkeznek ezek a problémák a kritikus maxszám felett, vegyünk szemügyre egy nagy sebességű szélcsatornát. Ez a berendezés különleges optikai rendszer tartalmaz, amely színekkel jelzi a levegő sűrűségének változásait. Ezek a jelenségek lefényképezhetők. A szilárd testek, például ez a fúvóka, sziluettként látszanak a színes háttér előtt. Amikor a sűrített levegősugár bekapcsol, más színek is megjelennek. A piros színt azokra a területekre választottuk, ahol a sűrűség növekszik, a kéket pedig azokra, ahol csökken. A szélcsatornába egy nagy sebességre tervezett, szimmetrikus szárnyprofilt helyezünk. Alacsony sebességnél a levegő úgy viselkedik, mintha összenyomhatatlan volna. A nyomásváltozások annyira csekélyek, hogy nem idéznek elő színváltozást. De ahogy a sebesség növekszik, a levegőn már megjelennek az összenyomhatóság jelei. A színek a sűrűség növekedését és csökkenését mutató tartományokat jelzik. A belépő él előtti piros terület a torlódási zóna, ahol a levegő lelassul és sűrűbbé válik. Közvetlenül mögötte két kék terület látható, ahol a felgyorsulás mértéke a legnagyobb, ezért a levegő sűrűsége csökken. Ez a kép emlékeztet minket arra, mi is történik. Ahogy a repülési maxszám növekszik, a szárnyon a legnagyobb sebességű ponton az áramlás eléri az 1 makkot, vagyis a hangsebességet. Ekkor a szárny elérte a kritikus maxszámot, és amikor ez túllépi, a szárnyon hirtelen nagy sűrűségnövekedést mutató zóna alakul ki, közvetlenül a legnagyobb felgyorsulás pontja mögött. Ez a lökés hullám, a levegő nyomásában bekövetkező hirtelen ugrást jelenti. Ahogy a maxszám növekszik, a lökés hullám megerősödik és hátrébb tolódik a szárny felületén. A lökés hullámok bizonyos légköri körülmények között szabad szemmel is láthatók. Figyeljük, ahogy a rakéta orráról hátrafelé áramlanak. Ott vannak. Ezúttal néhány másodpercre megállítjuk a képet.
Nézzük meg újra, hogyan alakul ki a lökés hullám a szélcsatornában. Ez a kép mutatja, mi történik. A kritikus maxszámnál a szárnyon van egy pont, ahol a maxszám egyenlő 1-jel. Nagyobb sebességnél ez a pont egy olyan tartománnyá növekszik, ahol az áramlás szuperszonikus, vagyis m nagyobb, mint 1. Ezen a tartományon kívül az áramlás továbbra is szubszonikus, m kisebb, mint 1. A tartomány hátsó határa maga a lökés hullám. Ahogy a repülőgép gyorsul, a szuperszonikus áramlás területe megnő, és a lökés hullám hátrább tolódik, miközben erősebbé válik. Az áramlásra derékszögben álló lökés hullám az az eszköz, amelyen a levegő hirtelen szuperszonikusból szubszonikussá lassul. De hogyan keletkeznek a lökés hullámok? A szárny hátsó részén minden pont, például ez is, számtalan apró nyomás hullámot bocsát ki, amelyek hangsebességgel terjednek. Előrefelé haladva ezek a hullámok ellentétes irányú áramlással találkoznak, és egyre lassabban jutnak előre. Míg nem elérik azt a pontot, ahol már nem tudnak tovább terjedni, mert maga a levegő is szuperszonikus sebességgel áramlik szembe. Ez olyan, mintha valaki egy vele szemben mozgó lépcsőről próbálna lelépni. A nyomás hullámok itt folyamatosan felhalmozódnak, és lökés hullám alakul ki. A lökés hullám egy rendkívül keskeny zóna, vastagsága körülbelül 10 000 hüvelyk. Ezen a vékony rétegen belül a szuperszonikus áramlás hirtelen szubszonikussá válik. A levegő mozgási energiájának, vagyis kinetikus energiájának jelentős része hővé alakul. A levegő hőmérséklete hirtelen megemelkedik, amikor áthalad a lökés hullámon. Ezzel együtt a nyomás is ugrásszerűen megnő. A lökés hullámban hővé vesző energia folyamatosan pótlásra szorul, ezt a hajtóműveknek kell biztosítaniuk. Ha nem így lenne, a repülőgép lassulni kezdene. Ahogy a repülőgép közelíti a hangsebességet, egy újabb ellenállásfajtával találkozik, amelyet hullámellenállásnak neveznek. A hullámellenállás a teljes légellenállásnak jelentős részét teszi ki a transzszonikus sebességtartományban. Ahogy az áramlás sebessége tovább növekszik, a szuperszonikus tartomány egyre nagyobb lesz. A szárny alsó felületén is kialakul egy második szuperszonikus zóna, egy újabb lökés hullámmal együtt. A hangsebességhez közeli repülési sebességeknél a lökés hullám legfontosabb következménye, hogy az áramlás leválik a szárny felületéről. Ezt a jelenséget hullámleválásnak nevezzük. A leválás nagy turbulens örvényzónát hoz létre a szárny mögött. Ami megváltoztatja a nyomáseloszlást, csökkenti a felhajtóerőt, és a turbulencia miatt növeli a légellenállást. Ezen a repülőgépen a turbulencia eléri a vízszintes vezérsíkot, erős rázkódást okoz, és ezáltal korlátozza a sebességét. Más típusú repülőgépeknél a jelenség még komolyabb problémákat is okozhat. Hirtelen stabilitásvesztést és a kormányfelületek hatékonyságának csökkenését. A repülés közben az áramlás-leválás szemmel nem látható, de ezen a gépen gyapjúfonalak vannak a szárnyakra erősítve. Ezek simán fekszenek, amikor az áramlás egyenletes, és csapkodni kezdenek, amikor hullámleválás lép fel. De a lökés hullámok nem csak a szárnyakon jelennek meg. A levegő felgyorsulása a kabintető körül és a repülőgép számos más részén is bekövetkezik. Ahol az áramlás felgyorsul, ott lökés hullámok keletkeznek. A lökés hullámok jelentősen megnövelik a légellenállást, és komoly kormányozhatósági problémákat is okozhatnak. Az egyik módja annak, hogy ezeket a problémákat elkerüljék, az, ha még nagyobb sebességekre tolják ki a keletkezésüket. Vagyis megnövelik a repülőgép kritikus maxszámát.
Ennek két fő tervezési módja van. Az első az, hogy viszonylag vékony szárnyakat alkalmaznak. Olyan szárnyprofilt, amelynek legnagyobb vastagsága kicsi a húrhosszhoz képest. A vékony szárny ebben az értelemben természetesen lehet nagyon vastag is, ha a húrhossz nagy. Minél vékonyabb a szárny, annál kevésbé gyorsul fel rajta a levegő, és így a kritikus magszám is növekszik. Ez a két szárny azonos, általános alakú és azonos állásszögű. A szélcsatorna sebessége mindkét esetben ugyanaz. Ahogy a sebesség tovább nő, a vastagabb szárnyon már 0,8 Mach-nál kialakul egy lökés hullám, de a vékonyabb szárnyon még nyoma sincs. Végül megjelenik 9,1 Mach-nál. De a szárnyakat nem lehet túl vékonnyá tenni, különben a leszállási sebesség túlságosan megnőne. A kritikus magszám növelésének másik fontos módja a nyilazás alkalmazása. Hogy ezt megértsük, nézzük meg felülnézetből a szárny fölötti áramlást. A szárnyszelvény alakja határozza meg, hogy a levegő mennyire gyorsul fel. Most nyilazzuk hátra a szárnyat. A szárny előtti levegő sebességét egy bizonyos hosszúságú nyíllal ábrázolhatjuk. Ezt a sebességet két összetevőre bonthatjuk. Egy sárga összetevőre, amely merőleges a belépő élre, és egy piros összetevőre, amely párhuzamos a belépő éllel. A piros komponens a fesztávolság mentén áramlik, és a szárnyszelvény nem gyorsítja fel. A sárga összetevő viszont a szelvényen áthalad, és felgyorsul rajta. Ezért csak ez az összetevő határozza meg a szárny kritikus magszámát. Ezért a nyilazott szárny fölött elérhető maximális sebesség kisebb lesz, mint egy hasonló, de egyenes szárny esetében. Különösen igaz ez akkor, ha az egyenes szárny fölött az áramlás már elérte a hangsebességet. Ugyanazon repülési sebességnél a nyilazott szárny fölött az áramlás még mindig szubszonikus marad. A nyilazott szárnynak tehát magasabb a kritikus magszáma. Minél nagyobb a nyilazás szöge, annál magasabb lesz a kritikus magszám. Tegyük fel például, hogy az egyenes szárny kritikus magszáma 0,8. Ha a szárnyat 35 fokkal hátra nyilazzuk, a kritikus magszám elméletileg 98%-ra emelkedik. Ez azonban csak elméleti érték, egy végtelen terjedtségű szárnyra vonatkozóan. A gyakorlatban a kritikus magszám csak körülbelül 9/10-re növekszik. A nyilazás, akár csak a vékony szárnyak alacsony sebességnél sajátos problémákat okoznak, például a szárnyvég átesését. Ezért a tervezőknek kompromisszumot kell kötniük a nagysebességű és kissebességű követelmények között. A hangsebesség közeli repülésre tervezett repülőgépeken vékony szárnyakat és kis nyilazást alkalmaznak. Hogy magas kritikus magszámot érjenek el, különféle megoldásokat használnak, amelyek megjelenésükben is nagyon eltérnek egymástól. Ha a nyilazott szárny túl vékony ahhoz, hogy a hajtóművek elférjenek benne, akkor azokat külső gondolákban helyezik el. Alternatív megoldásként a hajtóművek a szárnytövekbe is beépíthetők, amelyek a szárny többi részénél nagyobb nyilazásúak. A nyilazás egy különleges formája a félhold alakú szárny. Ennél a kialakításnál a nyilazás fokozatosan csökken, hogy elkerüljék a szárnyvégi átesést. A delta szárny a nagyfokú nyilazást és a nagy szilárdságot egyesíti. A delta szárny nagy felülete rendkívül jó manőverező képességet biztosít, és nagy magasságban is kedvező repülési teljesítményt nyújt. Az egyszerű delta szárnyalaknak számos változata létezik.
Egyes delta-szárnyú repülőgépek vízszintes vezérsíkkal is rendelkeznek, hogy javítsák a manőverező képességet, bár ez kissé megnöveli a légellenállást. Napjainkban a repülőgépeket olyan sebességekre tervezik, amelyek messze meghaladják a kritikus max számukat. A lökéshullámok által okozott többlet légellenállás és irányíthatóságvesztés problémáit is sikerült leküzdeni. Ugyanakkor még hosszú éveken át az utasszállító repülőgépek a kritikus max számuk alatt fognak repülni. Így módon teljesen elkerülhetik a lökéshullámok kialakulását, és nagy hatótávolságot, valamint gazdaságos üzemeltetést érhetnek el. Ezzel párhuzamosan a tervezők célja a kritikus maxszám minél magasabbra emelése, ami lehetővé teszi, hogy az utasszállító repülés sebessége megközelítse a hangsebességet.